Azt eddig is tudtuk, hogy a NER, vagyis a Fidesz urambátyám rendszere nem tekinti egyenrangú partnernek azokat a magyar embereket, akik értékteremtő, értékmegőrző vagy értékközvetítő munkát végeznek ebben az országban, magyarul vállukon viszik a társadalmat. Ellenben mindig azt láttuk, hogy igyekeznek kedvezni a globális nagyvállalatok urainak. Ezt a fajta szemléletet láthattuk megnyilvánulni még brutálisabb formájában tegnap, amikor elfogadták a Katárról szóló módosítást, másképpen fogalmazva tulajdonképpen földbe döngöltek több százezer magyar kisvállalkozót, súlyos egzisztenciális válságba sodorva őket. De ezen túlmenően is azt láttuk az elmúlt 12 évben, hogy a munkavállalói érdekképviseletet, a szakszervezetiséget igyekeztek ellehetetleníteni. Ezért a Mi Hazánk mozgalom, mint legerősebb ellenzéki párt azt szeretné, hogy legyen sokkal gyorsabban, könnyebben hozzáférhető a magyar munkavállalók számára a dolgozói érdekképviselet lehetősége. Ez már csak azért is aktuális, mert, mint mondtam, a Katát teljesen tönkretették, így sokan közülük akár megjelenhet a közeljövőben a munkaerőpiacon, és számukra is szükség van érdekképviseletre. Hogy még szemléletesebben fogalmazzak, hogy érthető legyen, hogy mire gondolok, ha egy magyar munkavállaló ma munkába áll bárhol, az esetek többségében senki nem világosítja fel őt arról, hogy milyen lehetőségei vannak, milyen szakszervezetek képviselhetnék az ő érdekképviseletét, de sok esetben még azzal sincs tisztában, hogy egyáltalán foglalkozása szerint hová tartozik. Ellenben számos külföldi példát tudnánk sorolni, hogyha például egy gyári munkás munkába áll, már az első munkanapja után az öltöző szekrényén ott fognak heverni a különböző szakszervezetek szóróanyagai, amelyekből választhat, hogy melyikhez szeretne csatlakozni. Természetesen azzal is tisztában vagyunk, hogy etéren a szakszervezeteknek is van még mit fejlődnie, van még tennivalójuk, viszont ennek ellenére mi azt szeretnénk, hogyha a munkáltatók kötelezve lennének arra, hogy kellő információval ellássák az új és régi dolgozóikat is, mert ez közös érdekük. Ugyanis a munkavállaló és a munkáltató nem ellenségei egymásnak, hanem természetes szövetségesei. Ilyen szemlélettel léphet egyről a kettőre egy adott vállalat, és ilyen munkahelyek összességei vihetik előre Magyarországot is, ezért azt kell mondanunk, hogy a munkavállalói érdekképviselet megerősítése egy megkerülhetetlen nemzeti sorskérdés.